Bánt ez a kudarc. Feldúlt. Ez a tapintat nélküli nyers modor. De honnan is tudhatná, ki áll arcod mögé bújt, ki égő szerelemnek még sosem mondott. Bánt ez a keserűség. Ez a sok-sok rám zúdított szó. Kifejezhetetlen világi csalódás, semmi más, csak cinikus támadás. Nem ártott még nekem hasonló. Fáj, hogy ilyen voltam, és fáj az, hogy ilyen voltál. Esélyt sem adtál, még akkor is, ha neked úgy tűnt, mert hiába volt minden igyekezet, ha közben nem is rám gondoltál. Fáj, hogy gyáva voltam, hogy páncélodat áttörni nem tudtam, képtelen voltam. Meg sem próbáltam, mintha te is végig így akartad volna. Nem voltam más, mint szeszélyeid ócska játéka. Tudod, nem az bánt, hogy most már csak egy zavaró emlék vagyok, hanem az, hogy most döbbentem rá, hogy bátorság nélkül itt tudom, hogy többé nem maradhatok. Belehalok. Mert mit ér ez a lét, ha nem teszed meg, mit szíved kér? Ha csak félsz, ha csak könyörögsz, vársz, kérsz, gyötrődsz, és önmagad áltatod, és az utat, melyet szeretnél, nem mered, és nem járod. És mondd, mit ér szív, ha érzéseid kifelé senkinek sem mutatod, ha gyáván meghátrálsz, bezárkózol és félsz, pont úgy, mint veled én. Ha nem kockáztatsz mindent, amit van, és odaadod, mert meg kell tenni. Meg kell próbálni, ha belehalsz is. Úgy is belefogsz. De legalább egyszer az életben éltél, még akkor is, ha közben remegtél, s féltél. Én most nem mertem. Csak néztem, csak bámultam. És közben semmit sem tettem. Úgy, ahogy régen a csodát vártam, hogy eljöjjön. Veled, vagy nélküled. Önmagamnak ígérem, többé nem fogom. Ígérem, mert még egyszer nem hagyhatom elmenni azt, amiben és akiben egy kicsit is hiszek. Kiben s magamban esélyt látok, azért kitartok, azért tenni fogok.